Sziasztok, Peti vagyok, és... Egy pillanat. Bocsánat, megszoptattam a kicsit. Nem szokásom vlog videókat készíteni, de úgy gondoltam, hogy mostantól hetente jelentkezem egy ilyesmivel. Hát, ha valakit érdekel, meg ezt talán nem tiltja le a YouTube. Na szóval, buzi vagyok. Nem, ez csak poén volt. Nem jössz ide, kicsi. Nem most, cica. Akarom mondani, nem most, Józsi. Baszki. Minden bajt, ezt majd kivágom. Mit tudunk az egészségügyről? Mi jellemző rá Magyarország? Kurva sokat kell várni, de jó, ezt most hagyjuk. Általános képünk az orvosról. Mi a fasz van beteg? Azt hiszem szívinfarktusom van. Igazolás kell mi? Körülbelül olyan 4 évet dolgoztam a megyei kórházban. Ez idő alatt sok mindent láttam és tapasztaltam. Hogy tetszik lenni angyalvirágszál? Ó, köszönöm, nagyon jól vagyok. Vértokádok, ma reggel szedték ki a vesémet, meg a fél gyomromat. Hát akkor ma viszonylag jó napja van, drága. Igen. A másik kedvencem a 80 év körüli nénike. Ó, fiatalember, hát maga úgy hasonlít a férjemre. Igen? Na, ennek örülök, és hol van most a férje? Már rég halott. De a fiamra is hasonlít. Igen? Na, mikor jön be magához? Ő is halott. Na igen, voltak kínos pillanatok. Például, amikor a 86 éves nénike belém szeretett. Ó, Péter, remélem maga is jön a vizsgálatokra. Természetesen. Nem akar behelyezni nekem egy katéter? Volt, hogy menekülnöm kellett a kórházból, mert a hölgy azt hitte, hogy én vagyok a nagyű. Hol az a hosszú hajú fiatalember? Ott van, hozzák ide, Péter! Ez most így biztos nagyon viccesen hangzik, de komoly volt ott. Azt is olyan szerettem, mikor gyakorlatilag futottunk az intenzív osztályra a beteggel, és hát gyakorlatilag már fél halott volt igazából, és oda jön hozzám egy srác, hogy én vagyok a Radics Peti. Mondom, igen, de most éppen nem a legalkalmasabb a dolog. A srác persze erősködött, hogy légy szíves már egy fotót, meg egy aláírást, ugye, tudod. És akkor én meg szólok, hogy nem látod, hogy mindjárt meghal a beteg, baszki. Ő meg közli velem, hogy hát ő nem lesz itt már később. Hát ezt mondom neki, bazzeg, oké, hogy te nem leszel itt. Ő meg az élők sorában nem lesz mindjárt, és akkor én voltam a bunkó. És megsértődik a srác, nem érted? Ugye találkoztam még vele a Facebookon, hogy lehozott rólam egy posztot, hogy én mekkora egy gyökér vagyok, hogy szarok a követőimre. Az idióták sajnos mindenhol jelen vannak, ez ugye ezt tudjuk, tapasztaltuk. Meg azt bírtam, amikor a papa mászott ki a korteremtől, és akkor ott neki állt üvöltözni ott a plac közepén. Ott jönnek a friccek! Bújjon feleségbe, fiatalember! Én meg így nézek, hogy mi van. De sajnos ugye, mivel kórház, ugye nem csak derűs pillanatok voltak. Volt, hogy fölmentem az éjszaka közepén az intenzív osztályra. Ott fekszik egy öreg asszony, aki így kb. Így megkövülten figyeli a szomszédányon fekvő vénasszony. És akkor egyszer csak így megszólal, hogy eljött érte a halál. Jó, mondom, maradjon már, vegyem a gyógyszereit, aztán aludjon, este van. Eljött érte a halál. A halál itt van érte. Jó, hát ráhagytam, hogy megcsináltam ugye tovább a dolgomat, aztán egyszer csak elkezdett csípolni a monitor. Mondom, mi a fasz? Oda nézek ugye? És akit nézett az öregasszony, baszod. Az meghalt. Ott halt meg, baszki. És ott állok, mint egy fasz, nézek ki a fejemből, mint egy állat, és így azt a kurva. Hát ugye mondanom se kell, hogy beszartam, mint az állat, tehát ez nem volt kérdés, ugye. Ugye, ja, szóval elég parás volt a szituáció. Vagy a másik helyzet, amit senkinek se kívánok, hogy átéljem. Nagyjából 18-19 év körüli lány, látszólag semmi baja, tényleg. Feküdt az ágyon, beszélgetett a párjával. Ugye mi akkor még nem is sejtettük, hogy a hölgy 5 perc múlva már nem fog élni. Kiment a srác a büfébe hozni egy üdítőt, mire visszaért, a csaj már halott volt. Vágod? És mi csak ott álltunk értetlenül, mint egy fasz. És azt a kurva. Még csak elköszönni se tudtak egymástól, és ez nagyon durva. Ami még mocsok szar volt, hogy vittük fel a beteget az intenzívre, vagy már nem is tudom, hogy hova. Még váltott pár szót ugye a rokonokkal, hozzátartozók. Tényleg ott beszélgettek, hogy na, majd végeztünk az átrakással, aztán majd bejönnek, és akkor ott beszélgetnek. Hát jó van. Mire áttettük a beteget, ma meghalt, de így nem tudjuk miért. És így azt a kurva. Utána meg ki kellett mennem azon az ajtón, és tudtam, hogy ott állnak kint a hozzátartozók, és akkor így mit mondjak? És akkor tudom, már nyomna a jattot a zsebembe, és akkor köszönjük szépen a segítséget, ugye mondták. És akkor ilyenkor, hogy mi a faszt mondjak? Ugye nem mondhatom meg, hogy a papi meghalt. Ja, úgyhogy voltak ilyen pillanatok. És akkor persze vannak azok a rossz indulatú nővérek, akik egy percre nem képesek letenni a kávéjukat vagy a cigijüket, és ott röhögnek, hogy a papa meghalt. Mert hogy csak a gond volt vele. És akkor állok ott, mint egy fasz, és így gondolkodok, hogy megfordulok, és kibaszom a nővért az ablakon, vágod? Van a kórháznak egy kibaszottul sötét oldala. Érzelmileg nagyon ki tud csinálni. Főleg amikor a legjobb barátodat viszed le a hullaházba. Szóval igen,
Volt pár szörnyű pillanat. Alapjáraton kurva jól éreztem magamat, de vissza nem mennék. Jókat röhögtünk, sokszor a betegek is úgy levágták a poénokat, a nővérek 80-90% is vágja, hogy mi a dolga. Az orvosok is úgy nagyjából rendben vannak. Nem tudom megérteni azokat, akiknek az a legnagyobb bajuk, hogy várni kell. Konkrétan semmi bajuk nincs, az ég egyatt a világon, fáj a lábkörme. Végignézi, ahogy a félhalott beteget viszik el előtte, és mégis elvárja, hogy ő előbb sorra kerüljön. És az ilyenek panaszkodnak, meg kurva anyáznak ott, hogy nem végzik az orvosok, a nővérek, hogy bárki más ott a kórházban a dolgát. Holott amíg ő ott vár, az az orvos, aki meg fogja vizsgálni, lehet, hogy éppen egy életet ment meg. Szóval nyugodjál meg, baszod. Az legyen életed legnagyobb baja, hogy várakoznod kell. Na, ennyi lett volna már ez a videó. Ha szeretnétek még ilyet látni, dobjatok egy lájkot, aztán a metal legyen veletek. Sziasztok!